Na, sziasztok! A nevem Fekász meg, és ahogy nézem, el is indult a videó. Pontosan! És akkor nézzük, hogy mi történik. Ugye az előző részben megvédtük a fortot, az erődünket, és akkor most érkezik a második rész, ahol hát ismételten egy kis csatározás a törökök ellen. Morgan és Ellen eljönnek, tehát az Answers nevű pálya, az a válaszok. We do not have to fight, Frank! Do you never question foolish orders? Why do you call me that? I'm Scottish. All you Europeans are Frank to me. Continue to act blindly, Morgan, and you and your pathetic knighthood will be irrelevant in the modern world. Well done, Morgan. The Turks are holed up in the caves to the east. If we attack now, we can drive them from Malta. Nothing would please me more, my lord. You men, with me, bring that bombard! Megszereztünk tehát egy nagy bombárdot, és megtámadták a városunkat. Into the Caves a következő mission neve, viszont hát mielőtt betörnénk a cave... Mielőtt mi betörnénk oda, azelőtt először meg kell védeni a várat mindenképp. Nem is kicsi janicsár ed. Egyelőre még túlerőnek nevezhető, egész addig nem kezdik meg komolyabban tüzet nyitani idejük. Kicsit húzzuk szét a támadást. Kicsit komolyabb mondjuk a tűzverő, ami mögöttünk áll. Szétnyíltunk, ezt nem kellett volna, ugye így az a janicsár bejutott az ágyúig, hát túl sokat nem tud ő se tenni már itt az egységeiért. Mivel már tudom, hogy mi fog történni. Kicsit előre dolgozunk. Objectives. Good work. The Ottomans are protecting weapons and supplies in the caves to the east. We must push them out of there. Igen, tehát itt elmondták, hogy... Nemishin, be kind to us. We found a weapons cache. Sir, this base is not equipped to fight an army of Janissaries. We need to build an artillery foundry and train hoop throwers. They know how to deal with Janissaries. Igen, itt megkaptuk a következő, hát ilyen secondary objektívünket, hogy építsünk egy olyan épületet, amit már építettem, ugye az ágyöntő műhely, és hozzunk ki hát minimum 10 darab hoop throwert. Ezek a hoop throwerek elég erős egységek amúgy, tehát nem gyengék. Ellen, légy szíves, nézz körül ezen a félszigeten, mi van? Semmi komoly igazából. Mert bevárom a hoop throwereket, mielőtt tovább romtanák, gondolkodás nélkül. Mert előnyösebb lenne egy komolyabb tűzerőt viselni a hátunk mögött. Innen még talán, hogyha támadás jön, akkor jól jön ezeket fejleszgetni, meg úgy elépítgetni. Abból kifolyólag, hogy hát nem szeretném elveszíteni ezt a csatát. Gyűjtsünk minél több élelmet. Meg is van. Tehát az erősítés. És akkor ugye az a feladat, aki nem értette volna meg ezt az angol szövegelést, amit itt leműveltünk. Tehát annyit kell tennünk, hogy bemegyünk, itt lesznek barlangok, és lerombolni az összes ilyen fegyvertároló épületet, amit itt láthattatok, az előbb szétlőttünk. Hoppá, egy kisebb előőrs. Hát ők itt védekezni próbálnak, de nem túl sok előny. Vagy sem túl sok szerencséjük van azoknak, akik ilyen helyen utamba állnak. Mondtam, egy picivel nagyobb a tűzerő, mint nekik. Főleg most, hogy visszaértek a hoop throwerek. Csak a picture.
Azok ilyen típusú ágyukat is ugye nagyon nagy előnyt tud biztosítani néha. Ezeket itt kipucoljuk. Na, látom, hogy egy kicsit kitisztítani magunk előtt az utat, mert az ágyút küldenünk előre tisztogatni. Ugye ez a típusú ágyú, amit itt képezek, ez direkt épületek ellen van. Viszont elég szép tüzelőt képviselő is. Épületek ellen természetesen, de hát... Te azt lőjed, ne törődj semmivel, engedd el magadtól. Pontosan. Hát azért előj vissza, ezt nem engedtem meg neked. Te pedig kedves barátom, gyere csak. Nézzük meg, hogy ez az út hova vezet. Tudom, hogy egy ilyen főbb karakter, azonban ő az, aki a leggyorsabb jelen pillanatban a seregemből. Ups, jó, itt fent végigvonulunk. Amint megérkezik a teljes erősítésünk, hát nem egy túl nagy csapat, de... Itt fent végig sétálunk, és innen ágyúzva. Vagyis hát innen használom az ágyukat. Meglepik az ellenfeleinket. Avance! Let's clear out those caves. Destroy any weapons caches you find. Kato, I'm a picture. Ready. Mondament? Yes? I mean so. Shauk, I'm a Ryousi. Gabar. Shauk, I'm a Jeshul. A Ryousi. Uftrak. Jawohl! Agrif! Jawohl! Irkma. Take me, Miss Shauk. I'm a Jeshul. Mondament? You it! What's it? Megpróbáljuk minél jobban kipucolni itt a területet, mert szerintem jobb, hogyha nem tudnánk sehonnan hátba támadni. Ez nem egy rossz dolog. Van egy kisebb település az ellenségnek, de hát ez nem túl hosszú életű. Hoppá! Most, hogy vége ennek a kis idegölő zenének, tehát őszintén mondva engem egy kicsit megijesztett így hirtelen. Ó, hát nem mind kövessétek azt, hogy tökéletlen, hát Istenem, hát támadunk, nem izé futkározunk, körbe bolondul. Há, lőjétek már azt, hát, hogy már. We found more prisoners. Leon. We came to us. The bar. Hazır. İleri marş. Yes. Hát, ha már itt vannak ezek az épületek, miért ne lőhetnénk szét, hát most... Istenem. Végül is nem muszáj ezt így legyőzni ahhoz, vagy se legyőzni, hát szétrombolni mindent. A győzelemhez viszont, hát... Kicsit több XP-t ad, ami a jelen pillanatban nem árt nekünk, ugye kettes a... Ott ez a főház dolog. Ami később fontos lesz.
Peter de Jauch, Hamajeshel. Emrin? Jó, és akkor gyűjtsük össze a seregeinket. Az ebet? Ebet? Yes? I wish. Cseso. És álljunk fel csatarendbe a behatolásra. Yes, Leon. Kíváncsi lennék, hogy hol ment az ágyú, megvan. Itt van tehát a teljes haderünk. Őt egy kicsit lehagyjuk. Gabar. We have to destroy all these weapon caches. Attack the weapon caches with anything to blow them up. Mi nyomulunk csak előre, aztán majd hátul egy átadott tisztogató ágyú, úgymond az rendet rak. Ugye most, hogy kiírtottuk onnan azt a várost, igazából már nagy veszélyt nem jelentenek ránk. Úgy bizony a mortár az megteszi itt a dolgát. Another cache! Destroy it! Mission. Be kind to us. I'm a teacher. Be mission. I'm a teacher. Yes. Avance. Once the Ottoman weapons caches are destroyed, they will be forced to leave Malta. Be mission. Igen, tehát hogyha megsemmisítjük a teljes török fegyvertárt. Raktárt, ami itt van a bányában. Akkor ők ugye kivonulnak Máltáról, és akkor ugye megnyertük a háborút Máltáért. Én tudnám, hogy az ágyú miért preferálja annyira ezeket a fontosabb épületeket, amiket nekerombolunk. Persze, ennek örülök, hogy ő ezt így szereti, kedveli. Apácska. Ezt a templomot itt leromboljuk. Hát itt sajnáljuk, de rossz kor volt, rossz helyen. Hát igen, ez már csak ilyen játszadozás igazából az ellenséggel. Ugye, hogyha ez az egy mortár életben marad, vagy hát legalább ő. Akkor vége, de hát ez így viccesebb, hogyha mi pusztítjuk el a... Sir, one of the explosions has revealed another passage. Excellent work, man. Igen, és akkor megnézzük a következő átvezető videót, mert annak még hát itt van szerepe. Ugye nem?
Nem, jó, rendben. Azt hittem, hogy nem veszi a játékot. Lane, look. A last explosion opened the tunnel. Megtudjuk, hogy... So this is what the Ottomans really wanted on Malta. A library carved in stone. Very old. This writing was left by the Circle of Arsus. Who are they? They are a secret society. Some say they're the most powerful men in Europe. Others say they're nothing more than scientists and alchemists. They seek a means for eternal life. The writing refers to the Lake of the Moon, a place known only to the Aztecs. America sive nobi orbis. I need you to go to the New World, Morgan. What? Across the ocean sea? Sahin and the Ottomans are on their way there now. Defeat them and find this lake. The future of the knighthood depends on your success. You sail with the tide. We'll send you resources and men once you arrive. Igen, tehát itt megtudtuk elején tervét. Ugye van ez a... Hát ez a hold forrása, vagy valami ilyesmi. Szabad fordításban. És ugye a törökök is ide tartanak. És Alain utánuk akar menni, hogy kivégezze őket Amerikában. Igen. Hát igazából ennyi. Ugye az utolsó robbanással jöttek rá erre ők, és ami kinyitott egy új járatot a barlangban. És akkor így megtudták ők is azt, hogy merre kellene menni. Viszont ennyi lenne tehát a mai részünk. Ez volt tehát a második része a... Hát ennek a kis videó sorozat féleségnek, ennek az Age of Empires végjátszásnak. Fekászeg voltam, köszönöm a figyelmet, sziasztok!